Na szervusztok, köszöntelek titeket innen nyugati pályaudvarról. A mai nap folyamán el fogunk haladni Rákos rendezőre, méghozzá ezzel a csodálatos kisszel, amire fel is szállunk S70-esre, hiszen Rákos rendezőn a mai nap folyamán szerveztek nekünk egy kis túrát, méghozzá Adaniék, úgyhogy nem egyedül fogom ezt bejárni, hanem Adanival, Ricsivel, valamint Becski Andrissal, és hát kíváncsi vagyok, mert ilyen még nem volt. Ugye legutóbb Ricsivel jártunk be Rákos rendezőt az új sorozatban, aminek nem volt más a címe, mint a Vlogolok veled. Ezt megtaláljátok a lejátszási listáink között. Most viszont ez egy vezetett túra lesz, úgyhogy szervezve megnézzünk olyan helyszíneket is, amire akkor nem volt lehetőség. Izgalmas videóra számíthattok, tartsatok velünk! Leszálltunk Rákos rendezőn, és hát idáig megúsztam, hogy beszóljanak, mint múltkor, ugyanis volt belőle problémánk itt a Ricsivel, kijött itt a forgalmista, és azt mondta, hogy ide fogja hívni a rendőrséget, meg a állomás csomóponti főnökségből a vezetőt, hogy mutassunk engedélyt a videózásra. Ma viszont ebben nem lesz problémánk, hiszen vezetett túrán fogunk részt venni. Hát és itt találkozunk a Manó büfé előtt, Ricsinek a törzshelyénél. Mustafa, Benny, make train station. Benny, Johnny, are you Johnny? Is it Johnny? Johnny, is that? Yes, I in Benny, make train station. Mennyibe, how much? How much? Építeni big building, wonderful big house. Közben pedig megérkezett Ricsi is, meg Dani is, és velük fogjuk bejárni. Urbexkedni fogunk. Hát Becski Andi sajnos nem tudott jönni, de így hárman azért bejárjuk. Pont, hogy elhalad a KISZ a PFT-s gép előtt, megy Vác irányba. Olyan részen sétálgatunk, ahol eddig még nem tettük meg, úgyhogy megyünk tovább. Egyébként nem lehetne ide csak simán bejönni, mert itt van, hogy behajtás csak MÁV ZRT engedéllyel rendelkezők részére, de szerencsére mi engedéllyel fogunk most bejönni, legalábbis túravezetést tartanak nekünk. Ha nem haragudtok, akkor őt nem fogjuk mutatni, hiszen nem szeretnénk bajba keverni. Itt van egy olyan vágány, amit jelenleg is használnak tehervonatok, viszont egy időben, amikor le volt zárva a nyugati, ha emlékeztek rá, akkor S57-es jelzéssel Váctól Monorig jártak a személyek, és hát látszik is, hogy használva van, néha használják, és arrafele már a Városliget, ott van a hőlékbalon. És hát itt van egy vágány itt a Dzsumbujban, ami elméletileg keresztezni az előzőleg bemutatott vágányt. Hát ugye látjátok, hogy a vasti kereszt nincsen meg, úgyhogy a semmibe vezet. És közben itt Dani is, meg Ricsi is beszámol erről. És ünnepnapon is szinte percenként járnak a vonatok, akkor a forgalom, ugye 3 fővonal miatt. És amit az előbb mutattunk vágányt, arra az előbb Ricsi magyarázatot adott, hogy gyakorlatilag az a teher pályaudvari rész Rákos rendezőnek be volt kötve a nyugatiba, viszont jelenleg ez egy holtvágány. Ugye láttátok, hogy ott is el van vágva a semmibevész, és itt van a másik vége, úgyhogy nem csatlakozik be a fővonalba. Láthatjátok, van itt egy felső vezetéktartó oszlop, ami már nincsen rákötve munkavezeték, és itt van előttünk egy épület, ahol még a mai napig laknak, és nem fogják lebontani még a Rákos Dubaj miatt sem. Valamint ugye itt a növényzetet már azért leírtották, amennyire tudták, kivágták a fákat, meg kigazolták, és megyünk tovább arra felé, majdnem a Róbert Károly körúton. Na hát látjátok, hogy van itt elhagyutott babakocstól kezdve a penis kocsig, meg a szőnyegig minden, és ebbe az épületbe fogunk bemenni. Elméletileg laktak,
be is tudunk haladni. Van itt valami kutya is. Ajjaj, Dani ismerkedik itt a házőrző kutyákkal. És ugye itt egy zenekari terem volt egykor, viszont most laknak benne, és hát ki fogják majd üríteni majd az épületet. Látszik, elég szép ilyen fa teteje volt. Egy ilyen régi mostó. Hát azért nem a legszebb állapotok vannak itt. Úgyhogy jelenleg laknak benne, és ez bontás terület lesz. Ugye Rákos-Dubáj miatt ezt le fogják bombázni. Mondjuk, hogy őszinte legyek, nem is kár érte. Nem akarok senkit megbántani, de azért nem gondoltam volna, hogy itt emberek is laknak. Az előbb láthattátok a egykori zenekari termet. Hát elképesztő, hogy ilyen helyen emberek élnek életvitelszerűen. Ugye a MÁV Zrt. Engedélyével. Hát egy olyan ház, amit életemben nem láttam, hogy itt emberek, nem gondoltam volna, hogy emberek élnek. Kupleráj, komolyan, mintha hajléktalanok, olyan körülmények között, borzalmas. Elképesztő, én nem jutok szóhoz, hogy emberek képesek így élni, áram minden nélkül egy ilyen romos épületben, koszban. Még egy kicsikét urbexkedünk, egyébként hát egy külön erdő van itt Rákos rendezőn, tele épületekkel, amit az ember nem lát a vonatból. Elképesztő, tényleg kimeríthetetlen urbex téma, úgyhogy még végig fogunk járni néhány lakást, persze nem egyedül, hiszen azért nem ismerik az ott még lakókat. Ugye ezek mávos épületek voltak egykor, valamelyik lakóházként funkcionált, valamelyik egészen más szerepet töltött be, mint például az előbb bemutatott épület, és ami zenekari terem volt, viszont ugye nem volt rá szükség a MÁV-nak, és ki bérbe adta ezeket, és hát ugye használták is emberek, viszont valamelyikbe illegálisan költöztek be, hogy azoktól a helyektől kell óckodni, és hát ugye egyedül nem is mennék. Durva, hogy milyen rejtett világ van itt, és milyen rejtett ilyen kertes házak. Gyakorlatilag mindenhol szemét, illetve ugatnak a kutyák, kutyákkal őrzik a területüket. Hát kell is, mert ugye ezek a romos épületek nincsen azért olyan jó kerítése. Ezt a vágány, amit Ricsék felfedeztek itt. Itt van a Dzsumbujban. Hát igen, itt a épület előtt jött el, és hát errefele tartott, itt felgyújtott szemétkupac, nem semmi. Hát igen, elég nagy itt a szemétlerakás, nézzétek meg, borzalmas tényleg, miket ide hordanak, festékes vödörtől kezdve minden van itt, ruhádarabok. Hát igen, ezért vannak itt ilyen veszélyes aknák is, úgyhogy ezért nem árt vezetve menni, aki ismeri a környéket, ezért nem jönnék én egyedül ide filmezni, és vissza is értünk oda, ahonnan indultunk, még felsétálunk másmerre is megnézni a dolgokat. Itt is van ilyen csapda, gyakorlatilag ellopták a fedelét, gondolom elvitték a mélybe, egy csatorna fedél hiányzik, ez maga egy csatorna, ilyenekbe bele lehet simán lépni, mondom, ezért nem járom be egyedül, és hogy itt tartsunk egy kis biztonsági oktatást, nektek sem ajánlom, hogy egyedül bejárjatok ilyen helyekre. Egyes, hogy közlekedik a vasút, nem tudhatjátok, hogy melyik vágányokon jár éppen vonat, hiszen nem ismeritek a menetrendet, úgyhogy nem lehet csak arra hagyatkozni, hogy elhagyatott vágány, hanem tudni kell pontosan, hogy hova nem szabad lépni, valamint ugye ezek a csatornafedelek meg a veszélyes hulladékok miatt is nem egyszerű a történet. Láthatok itt egy konténert, gyakorlatilag a egykori felvételi épület mellett. Itt a Bisbert hűtik, tehát egy konténer, amit légkondicionáló berendezéssel, amit láttunk előttünk is, hűtik, hiszen a mai technika már megköveteli azt, hogy hűtve legyen. Úgyhogy igen, ez egy fontos épület, és hát ugye itt konténerekből állnak a fontos épületek most már, ahelyett, hogy sajnos ezt a épületet felújítanák, de ugye ez elméletileg majd bontásra kerül,
így is, úgy is, hiszen nincsen műemlékvédelem alatt, mint a kelenföldi, mert itt lesz majd a jövőben a felüljáró, ha egyszer megépül. Úgyhogy, ja, itt meg a csomóponti főnökség előttünk, úgyhogy még körbenézünk, csak egy kis technikai pihenőre át. Közben itt sétálgatunk már a füsti vágánya mellett, ami ugye aktív forgalom még van. Az egyik vágányon, a másikon már nincsen, és hát fölsétálunk is arrafelé, és megnézzük, hogy mi az. Egyre jobban fölsétálunk, Ricard is készíti már a vlogot innen a füsti vágányairól. Ugye itt a baloldali vágány járható, a jobb oldali meg, ahogy látjátok, belevész a dzsumbóiba, úgyhogy itt már felső vezeték sincsen, csak a baloldali vágány fölött, és ott még láttunk múltkor egy mozdonyt is Ricardival, amikor bejártuk. Láttuk is, hogy vannak itt felső vezeték tartó oszlopok, hiszen ez is villamosítva volt egykor, viszont munkavezeték már nincsen itt, csak a balvágány fölött, ahogy ezelőbb is mondtam. Dani meg Ricsi nagyon előre haladt, és itt is voltak vágányok bent a gazban. Az előbb pont nem videóztam, majd talán visszafele megmutatom nektek. És hát ott is van még egy vágány a baloldali mellett, ami ott becsatlakozik. És elnézést, rángat a kép, de azért itt a bazaltkő ágyazaton nem olyan egyszerű közlekedni. Láthatóan ez is már használaton kívül van, még a 2000-es években biztos, hogy kiszolgálták, arra emlékszem. Azért óvatosan, mert törött üvegek is vannak itt, és itt van a vágány, amiről beszéltem. Halad a dzsumbóiban, úgyhogy lehet ilyet is látni, valamint itt a volánnak a vágánya, ahogy Ricarditól ezt megtudtuk, ami a 2000-es évek elején még kiszolgált. Arra van egy szolgálati lakás, ahol elméletileg nem lakhatnának, de illegálisan beköltöztek, és ilyen tákolt kerítés van, és hát ugat a kutya, ami szerintem ez a tákolt kerítés nem tart vissza, úgyhogy inkább tovább megyünk, miatt problémánk lesz ebből. Nem szeretnénk, ha nekünk rontana egy kutya. És itt egyébként vágányok vannak szintén a nem semmi, hogy milyen szemét van itt a erdő közepén. Borzalmas tényleg. Elképesztő. Itt is. Itt van ilyen kidobott kanapé, itt a váltó, és ott is van ilyen romos épület. Hát annak a maradványa. Már csak ilyen téglafal. Nem semmi, azért itt is tele van még szeméttel, mert egész már korábban elbontották, ahogy Ricsitől és Danitól megtudtam, aztán újra termelték. De egyébként az egyik vágány maradványon állunk, és hát itt a másik vágány maradvány. Nézzétek meg, mennyi ilyen Trezex, az pénzes zsák. Nem tudom, hány milliót égetettek itt. Ahogy viccen kívül nem tudom, mi volt benne, nem is nagyon izgat, de elég para itt az egész környék, ahol sétálgatunk. Hangok mindenfelé, illetve szemét. Régebben egy kapagyárként elnevezett helység volt, amit most átneveztek már MÁV gépgyárüzemnek, és hát voltak itt bérlők, kiköltöztették őket. Itt is vannak bent vágányok, és hát megnézzük ezeket a kibelezett épületeket. Ugye ilyen kis szobák voltak itt. Gondolom itt laktak. Innen költöztették ki őket. Na, itt be is jövünk, körbenézünk azért óvatosan. Látjátok, WC, szétvert mosdócsap. Itt van szoba is. Női-férfi WC volt. Sörös dobozok. Itt elég szép a parketta még. Szerelő műhely. Poszterekkel. Az igen. Egy egész Playboy gyűjtemény. Van egy piszoár is a ház oldalán. Hát érdekes, hogy nem az épületben van, hanem itt az épületen kívül. És itt is vannak a vágányok. Nézd, itt van egy piszoár a falon. Nyilvános. Hát egy kibelezett Mercedes. Nem semmi. Azt lehet, hogy még fel is gyújtották. Már nem hiszem, mert az ülés egybe van. Bocsánat, Opel. Hát ne haragudjatok, innen föl sem ismertem volna.
elképesztő állapotok vannak itt. Oda már tök fölösleges az az ajtó, mert szerintem be lehet menni egy sokkal nagyobb helyen az épületbe. Még az ablakon is be lehet mászni, ami már nincs meg. Elég nagy szemétkupac van itt. Egész domb. Na, itt volt egy épület, amit elbontottak, és hát Adani még tudta videózni időben. Ugye ez is ugye a Dubáj projekt miatt került elbontásra. Hát ezért itt körbenézve elég sok munkájuk lesz, hogyha tényleg valaha megvalósul ez a projekt, vagy bármit kezdenek itt Rákos rendezővel. Rengeteg épület van, rengeteg szemét van, és ott van a füsti vágány a háttérben, és hát megyünk feljebb, valamint ugye a burkolt vágányok gyakorlatilag egybe fonódnak. Na, és az érdekesség, amiért oda mennek Ricsi meg Dani is, az egy aluljáró, ahol át lehetett egykor jönni. Most már le van teljes mértékben zárva kapuval, megpróbálok rázumolni, hogy lássátok. Ott a kapu. És hát ugye itt végig kellene sétálni a dzsumbujba, mert benőtte teljesen a növényzet. Van itt is ilyen épület. Ez 83-as kapu volt, vagy hányas? Azt hiszem oda van írva. Itt is rengeteg elhagyott épület van, ami bontásra vár. Illetve ugye itt is itt vannak a vágányok. Bejöttünk egy épületbe, ami ki volt adva. Látjátok, több helység is van. És hát errefele volt egy bunker, ahova most elmegy Ricsi is. Föld alatti bunker. Az igen. Jó vastag ajtó. Na, itt bejöttünk a bunkerba. Ez tök jó állapotban van, ez a mosdócsap. Csak nincs beszerelve, csak ide le van rakva. Mindenféle kartonpapír van nálunk. Itt egy ilyen hűtő is, kisebb hűtő, polc. Nem semmi. Erre tart még ez a bunker. A bombázás elől, ahogy Ricsi is elmondja a saját videójában, bombázások elől bújtak el ide, hogyha ilyen megtörténne. Hát atombombától nem véd meg, de egy egyszerűtől igen. Úgyhogy láttátok, van itt hűtő, meg minden, úgyhogy le lehetett ide költözni. Ezek a vastag ajtók védtek. Úgy volt, nem került beszerelésre, az úgy működik. Itt az elektromos része a dolognak. És akkor nézzünk le ide fényjel. Én is bejövök ide. Ilyen magnétusok szoktak lenni ezek a bunkerek. Ott egy szellőző. Van itt is, mosdó? Mondom, annak kell lennie, nem? Valamilyen bútorok. Semmi. Még új bútor is van benne. Lefóliázott. Hát vagy pedig költöztetés miatt lefóliázott. Azt a mindenit. Nem semmi. Itt bútorok vannak ide rakva. Elképesztő tényleg. És valami műhely lehetett. Ebbis csavarok, meg tiplik, minden van itt. Látjátok, lerácsozott ablakok. És hát itt van az a helység. Csak én megvártam, még Ricsiék lemennek, hogy én is körbe tudjam ezt videózni. Itt vannak ilyen helységek, gondolom erre van aha, ott a WC. Ezt akartam mondani, hogy a zuhanyzó ott van. Itt vagyunk már a Tahi úton, és hát ugye itt láthattok rengeteg épületet. Itt körülbelül egy hónappal ezelőtt Ricsivel már jártunk, és ugye ez is egy bérelt épület volt, aminek szintén van egy ilyen pince része, és hát ugye elköltözött ez a vállalkozás, és illegálisan beköltöztek utána. És ugye látjátok, hogy azért már rengeteg épületet elbontottak, amit csak lehetséges. Az még megvan, és oda is be lehet menni.
urbexkedni, úgyhogy itt van bőven látnivaló. Kibontott vasúti vágányokat láthattok itt. Hát ugye ezt nem tudják elvinni, mert nem veszik át egyik vasasnál sem. Hát láthatjátok, hogy vannak itt azért még épületmaradványok, de vannak olyanok is, amit elbontottak. Hát vanban még illegálisan laknak. Az előbb kijöttek kinézni az itt lakók. Úgyhogy hát igen. Pedig ezt is kilakoltatták az itt élőket, és lezárták, csak feltörték, és beköltöztek. Hát itt vagyunk már a felüljárónál, ami átvezet ugye az Zuglói oldalra, és elnéztek erre, akkor még egy hónappal ezelőtt, amikor Ricsivel itt jártunk, még megvolt itt a vastelep. Most teljes mértékben egyenlővé tették a földdel, úgyhogy ez is lebontásra került. Ezért érdemes dokumentálni időről időre, hiszen sose tudhatjátok, hogy mikor vannak az utolsó napjai, mikor tudjátok utoljára filmezni. Itt vagyunk már azon a végen, ahol jártunk még pár évvel ezelőtt Andrissal, és ugye itt az épület, ami volt, az elbontásra került. Ugye hát régebben itt is voltak vágányok, most már nem igazán használják, benőtte itt a dzsumbúj. És ami érdekesség, hogy fából készült felsőveszték tartó oszlopokat is felfedezhetünk, ami régen volt, most már nem igazán használnak ilyet, úgyhogy egy igazi lelet így a múltból, amit itt megtalálunk. Itt óvatosan még itt is vannak még vágányok, ugye ez Rákos rendező felé tartott, úgyhogy elég nagy volt a vágányhálózat. Hát most már nem nagyon van. Itt vannak gyakorlatilag betonaljak feldepózva, és meg vannak jelölve. Ugye látjátok, ilyen zöld festékkel. Hát jó kérdés, majd megkérdezzük, hogy ezeknek mi lesz a sorsa, mert azért lehetne használni szerintem még. Nem vagyok szakértő, csak így ránéztem. Szerintem azért lehetne használni rengeteg vasútvonalon. Ugye, és itt meg egy betört üveg. Na, itt is van egy telephely, ahol fel vannak depózva a betonaljak, és hát kiderítettem, hogy ami zölddel meg van jelölve, az még használható, úgyhogy hál' Istennek nem kerül selejtezésre. Innen el is búcsúzunk tőletek, hiszen bejártuk Rákos rendezőnek azt a részét, amit eddig nem tettünk meg. Ami fontos, hogy még egyszer megismétlem, hogy vezetett túrán vettünk részt, egy helyismerettel rendelkező mávos alkalmazott vezető segítségével, úgyhogy semmiképpen ne gyertek ide, mert egy az, hogy veszélyes, kettő az, hogy őrzött területről van szó, tehát vasútőrök őrzik azokat az épületeket, ahol mi jártunk, és amit felvettünk nektek. Úgyhogy remélem tetszett ez az összeállítás így nektek. Írjátok meg a véleményeteket kommentbe, és ne felejtsétek el megnézni Ricsinek a videóját sem. Iratkozzatok fel Szevire. Bizony, legyen meg a 3000 feliratkozó, most már arra gyújsz most a 3000-re? Bizony. Mennyinél jársz? 2730, hát akkor az meg lesz hamar. Meg lesz, de hát december végéig ez a célkitűzés. Hát illetve nézzétek meg majd Adaninak is a videóját, hiszen ő is készített erről a kalandról. Ja, itt van Dani. A képből. Ja, és akkor Rikár részem is itt van akkor. Bizony. Így hárman el is búcsúzunk tőletek. Legyetek jók. Mindenki megy valamelyre. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!